Sziasztok! Ez egy újabb kalendáriumnyitós videó, mivel nagyon elfoglalt voltam, teljesen elfelejtettem, hogy kalendáriumot kéne nektek nyissak, szóval nézzük meg, hogy mik vannak a kalendáriumokban. Kezdjük is el a 14-essel. Most ilyen nagyon mini dolgot nyitottam, mivel ez egy olyan arcmaszk, ami ilyen krémszerű, és szerintem nagyon kis cuki. Nézzük a 15-öst. Nézem is, hogy mi van benne. Ez egy haj- és testpermet, ennek szerintem eddig a második legjobban örülök, ugyanis nagyon szeretem az ilyen parfüm, meg testpermeteket, meg hajpermeteket, és már nagyon kíváncsi is vagyok, hogy milyen illata van. Én már nagyon kíváncsi vagyok, hogy a 16-osban mi van, ugyanis nagyon könnyű, szóval nézzük. Ezek hópihé és körömmatricák, és az a furcsa, hogy nekem a körmömben is hópihé van, szóval nagyon kis cuki, és vannak rajta ilyen csillagocskák is. Nézzük az utolsót, a 17-est, ami ugye ma van. Én talán erre is nagyon kíváncsi vagyok, mivel ez meg nagyon nehéz pont, szóval nézzük meg. Na, ez egy tusfürdő, amire pont nem számítottam, hogy ilyen lesz benne, szóval, hogyha tetszett a videó, akkor lájkolj, és nézd meg az összes többi videómat, mert biztos vagyok benne, hogyha lány vagy, akkor tetszeni fog. Sziasztok!